Tehát hogyan is kerültünk ebbe a helyzetbe? Tudjuk, hogy kiről van szó. De esetleg a... Tessék? Jó, igen, jó. Köszönöm. Esetleg nem emlékeznek arra, hogy Trump alapjából véve 80 000 szavazattal nyert ebből a három államban, és az én tézisem az, hogy ehhez a 80 000 szavazathoz a gazdasági problémák kellettek, szükségszerűen kellettek. Tehát csak 40 000 szavazónak kellett volna megváltoztatni a szavazatát ahhoz, hogy Hillary Clinton nyerjen. Arra is felhívnám a figyelmüket, hogy 220 millió szavazó van Amerikában. Szóval ez a 40 000, vagy ez a 80 000 egy elenyésző alapjába véve szám. Az előadásom 5 részből áll, hogyha odáig eljutok. Az első rész a gazdasági problémák felhalmozódásáról szól. Második rész a folyamat kezdete. Véleményem szerint 1981-ben volt. Persze a történelemnek nincsen kezdete. A 81-nek is volt egy előzetes időszaka, de én ott kezdem, mert csak 45 percem van. Harmadik rész a hiperglobalizáció, ami súlyos csapás volt egy nagy rétegnek. A negyedik rész meg a pénzügyi válság, ami egy elpazarlott lehetőség volt ahhoz, hogy a gazdaságot helyreállítsák. És az ötödik, hát a nyomorultak, vagy legalábbis a modern proletáriátus, akit a Hillary nyomorultaknak nevezett, fellázadott. Az apokalipszus 4 lovasa, 4 közgazdász. Tehát a gazdaság alapjába véve nincs formá, jó formában. Akár, mint hallunk, milliók vannak, akik kétségbe vannak esve, és azok áldozatairól szól ez az előadás alapjába véve. A kétségbeesésnek sok jele van, a társadalmi szerződés felbomlására mutatnak, az enyv, ami a társadalmat összetartja, feloldódik egyszerűen. Mik ezeknek a jelei? A kábítószerjárvány, az öngyilkosságok, az alkoholizmus, a tömeggyilkosságok, a kellemetlen igazság az, hogy a kétségbeesés okozza az opioidjárványt is. Évente összesen 150 000 halnak meg ebből a három okból kifolyólag, többen, mint vietnámi háborúban és a koreai háborúban összetéve. Tehát az én szavazási modellem az, hogy a rozsdaövezetben azok, akik nem voltak kétségbe esve, azok inkább Clintonra szavaztak, de azok, akik kétségbe estek, azok meg inkább nagyobb százalékra Trumpra szavaztak, erre sok adatom is van. Kivétel az, hogy sokan bosszúból szavaztak Trumpra, ezt elfelejtjük esetleg, de a szisztéma ellenzékei azt gondolták, hogy na megmutatjuk a főnököknek, hogyha oda küldünk egy olyan embert, mint Donald Trump. Itt van a kábítószer és halálesetek számának növekedése, mint látják. Más államokban is van növekedés, de nem olyan nagy.
és Franciaországban és Németországban egyáltalán nem növekedett, hanem inkább csökkent, legalábbis ezek a 50-es évek, 50 évesek. Itt van a mérgezések, öngyilkosságok, májbetegségek száma, halálozások kor szerint, ez is azt mutatják, hogy mindenkit, legalábbis a fehér embereket beleszámítva. Itt van az elterjedés, itt van 2000-ben kétségbeesés halálai, 2007-ben már sötétebb, 2011-ben még jobban, 2014-ben még jobban. Egyetemi végzettség nélküli emberekről van szó, főleg nem azok, akik főiskolát végzettek. Tehát a kellemetlen igazság az, hogy Trump nagy többlettel nyert olyan területeken, ahol a kétségbeesés és halálozási aránya magas volt, nagy volt az import behatolása, és a gazdasági nehézségek domináltak. Erre is van adatom. Itt van a rozsdaövezetben például azok a részek, ahol a halálozási számok a legmagasabb volt. Itt lehet láthatni, hogy 16%-kal több szavazatot kapott Trump, mint Romney kapott 2012-ben. Más adataim is vannak, de ebbe már nem megyek bele. Jövedelmek nem növekedtek sokáig. Itt van 2016-ban 1999-hez viszonyítva összesen $240 növekedett 17 év alatt. Tehát nem egy jó teljesítmény. De vannak olyan államok, amik még ezt sem tudták felmutatni, hanem a médián reál jövedelem csökkent. Ohio-ban, Wisconsin-ban, Michigan-ben és még 20 más államban negatívumot mutatott még 2016-ban. Munkanélküliség manapság 8,3%. Nem ezt olvassuk, habár az újságban, de ez az igazi munkanélküliség. 2016 novemberében még a fehér emberek között is 8% volt. És azok, akik mondjuk nem is diplomáztak le a középiskolában a feketék közül, az igazi munkanélküliségi ráta 32% volt. Tehát azok a számok, amiket az újságban olvasnak, azok egy kicsit meg vannak szépítve, mondjuk úgy. Tehát ez az első rész, összefoglalva, az amerikai gazdaság sok kétségbe esett esést okozott, amit Trump den kihasznált. Én véleményem szerint Trump nem nyert volna másképpen, tehát szükséges okozó. Esetleg nem elegendő okozó, de szükséges okozó volt ahhoz, hogy Trump nyerjen. Elemzésemben olyan társadalomtudományi fogalmakat használok, mint útfüggösség. Ezen kívül még azt szeretném mondani, hogy az adócsökkentés megtévesztő volt. Már 1981-ben, 86-ban és tovább, stb. Olyan, mint egy racsnis csavarhúzó. Esetleg tudják, hogy az hogy működik, egyfelé lehet forgatni, de vissza nem.
és ez az adócsökkentésnek egyik tüneménye. Harmadiknak még megemlíteném, hogy a viszonylagos jövedelem is fontos. Tehát a kétségbeesés nem csak az abszolút jövedelem okozza, hanem a relatív, viszonylagos jövedelem is. Ezen kívül a lefelé csúszás a társadalmi létrán is kétségbeesést okoz. Nehéz elviselni egy középosztályú embernek, hogy lejjebb csúszik. És akkor ne felejtsük el, hogy 2008 és 2010 között 8 millió családot lakoltattak ki a házaikból, lakásukból. Tehát az igazságtalanságok tömkellegge kétségbeesést okoztak. Ezek még hozzájárul a stagnáló bérek, míg a gazdagok szupergazdagok lettek, ez is kétségbeesést okoztak. Ezen kívül a politikai befolyás, a jövedelem és a vagyon függvénye, ne felejtsük el. A kormány szerepe az is lett volna, hogy fenntartsa a hatalmi egyensúlyt a társadalomban, mivel a demokrácia a hatalom szétszóródásán alapul. Kiegyenlítő erők nélkül a demokrácia plutokráciává válik. És az uralkodó ideológia félrevezető. Annyira félrevezető, hogy a polgárok nem is ismerik fel saját érdeküket. Tehát ez az útfüggösség, amiről beszélek, Reaganel kezdjük, és folytatódik Obamán keresztül, míg egy zseniális elnökhöz jutunk. Öt elnök gazdaságpolitikája összefogva. Kezd második rész. Reagan egy vízválasztó volt Amerika gazdaság történetében, mert a hosszú távon az adócsökkentések rossz hatással voltak a gazdaságra és a politikai egyensúlyra is. A polgárok közérzete romlott az egyenlőtlenség miatt, és mert a viszonylagos jövedelmek már említetten nagyon soknak csökkentek, és egyeseknek az abszolút jövedelem is. Itt van az adókulcs csökkentése, a legmagasabb adókulcs 70%-ról 39%-ra ment le Reagan alatt, ami a következő hozta maga után, és pedig itt vannak a jövedelmek, itt vannak a szegények mondjuk, amíg ők is kaptak egy adócsökkentést, amíg mai pénzben $400 volt, ezek 600-at kaptak, 700-at kaptak, ez a középosztályt, ezek kaptak $3000, de hát ebből nem sokat tudtak csinálni. Viszont a milliomosok, itt vannak a milliomosok, esetleg 80 000 családról van itt szó. Átlag keresetük 2 és 3 millió dollár volt, 85-ös dollárba számítva. Ők viszont megsporoltak $383 000, amit aztán befektethettek. Hát ez már pénz, ebben lehetett valamit csinálni, valamit kezdeni, befektetni, de nem a reál gazdaságba, mert ott kevés lehetőség volt, hanem államkölcsönökbe például. Itt van egy stilizált modell, ami mutatja, hogy a kamatok kamatja miatt ezeknek a jövedelme szinte hirtelen és
és hihetetlenül nőtt a szegényekhez képest, a szegények nem változnak ezen a képen. Joseph Stiglitz, aki egy Nobel-díjas gazdaság ember, most nem tudom a szót, azt mondta, hogy Ronald Reagan elnök kezdte a középosztály kivájolását, mi nálunk ezt úgy mondják, hogy középosztály kiválják, és a növekedés előnyeit a gazdagoknak irányítani. Itt vannak a növekedési ráták, ötödönként véve, az ötödik ötök, az ötöd az egyetlen, ami 1,5%-kal nő 1979 és 2011 között. Ez a középosztály, itt alig találunk valami növekedést. De hogyha ezt az ötödik ötödöt felbomlasszuk, akkor látjuk, hogy igazán csak a felső 1% az, ami igazán nő, vagy 3,4%-kal évente. Míg a középosztály alig nem csurog le semmi igazándiból, egy kicsit lecsurog a 90-es százalékhoz, a 80-as százalékig egy kicsi lecsúró, de aztán megáll. A dollárba számolva a felső 1% vagy 600 ezer dollárt nyert ebben az időszakban, míg az alsó középosztály nem nyert semmit, alapjába véve. Ez az ábra azt mutatja, hogy a felső 1% hány arányban van a szegényekkel összehasonlítva, szegényekhez viszonyítva. Ez azt mutatja, hogy egyik kategória sem változott ezen a 32 év alatt igazándiból. Ugyanúgy megmaradtak, mondjuk azok, akik a 80%-ban voltak, ötször annyit kerestek, mint a szegények. 1979-ben is, 2013-ban is. Viszont a felső 1%, ami manapság 1.250.000 családról van szó. A felső 1% megnövekedett 18-szorosról 38-szorosra a szegényekhez képest. Tehát egy nagy változás jön létre, de csak is a felső 1%, igazándiból csak is a felső 1%-ról van szó. Ez azért történik, mert a munkaerő termelékenység növekedett, viszont a reál órabérek alig ha sem. És a nagy változás itt történt 1981-ben. Felhívnám a figyelmüket arra, hogy 1981 egy vízválasztó. Ez is azt mutatja. Itt kezd ez igazán szétválni egymástól. Itt vannak az első... Felső 0,1%-ról van itt szó, ez tehát 125 ezer család Amerikában, akik a 80-as évek elején összesen az összjövedelemnek a 4%-át kapták meg. Az is egy szép összeg, de ez megháromszorozódott. És elérte a 12%-ot, 12%-ot. Tehát az 0,1%-ról van itten szó, és itt is 1981 megváltoztatja a képet. Itt van a milliómosok száma, 1981-ben nagyon megnő, és aztán 86-os
adócsökkentés után még jobban nő. Gini Index ugyanígy. Tehát nagyon sok adat van arra, hogy 1981 fontos volt. Itt volt a férfi órabérek azoknak, akik jártak főiskolában, de nincsen meg a diplomájuk például. A főiskolába jártak, középiskolába diplomájuk van, órabérek kezdtek csökkenni. Tehát egy abszolút csökkenésről is van szó. Ezek lesznek aztán a Hillary Clintonnak a nyomorultai. Még csak az, hogy 82-ben recesszió volt Amerikában, aztán a recesszióból kijöttünk, az igaz, de nem különösebb nagyobb teljesítménnyel. Tehát a régen Amex, az adócsökkentésnek nem volt igazi hatása a bruttó hazai termékben, legalábbis. Más hatása persze volt. Még csak annyit, hogy a 21. században az reál bruttó hazai termék egyfőre eső növekedési üteme lassabbodik. Itt látjuk még a recesszió előtt is, aztán jön a recesszió, recesszióból kibújva nem különösebb jó a teljesítmény. Hogyha a recessziót bele is vesszük, akkor 1,2% a 21. században, tehát lassabbodik a gazdaság. Állami költségvetések megugranak Reagan alatt, a negatívumba. Itt lehet látni, hogy Reagan alatt hihetetlenül megugrik, aztán Bush követi. Clinton megpróbálja ezt megváltoztatni, de nem megy igazándiból neki, és most itt állunk rosszul. Ha ezt összeadjuk, és a bruttó hazai termékhez viszonyítjuk, akkor látjuk, hogy 30% volt Reagan kezdete alatt, 50% volt Reagan elnöksége vége felé, már Bush alatt megduplázódott a 60. százalékban, és egy kicsi hullámzás után most elérte a 105%-ot, hogy ez meddig lehet így tartani, ez csak a kínai főurak tudják. Tehát a lecsepegő teória az, hogy a jólét majd csak lecsepeg a szegényeknek is. Valóságban nem más, mint vudu, gazdaságtan, semmit sem csepeget le igazándiból. Emellett régen felgyorsította a középosztályt védő szakszervezetek pusztulását, és ez egy nagy kihatása volt az egész politikára, mert a szakszervezetekre szüksége volt a gazdaságnak, egy kiegyenlítő erő volt, erő egyensúlyhoz. Ha szakszervezetek eltűnnek, akkor a kormány és a óriás vállalatok között egy másfajta egyenleg jut létre, mivel a vállalatoknak kell valami a politikusokhoz, politikusoktól a dereguláció, és a politikusoknak meg kell a pénz, ami a vállalatoknak van, és a gazdagoknak van. Tehát fennáll egy quid pro quo, ami ahhoz vezet, hogy egy plutokrácia alakuljon ki. Reagan maga az állam ellen fordult.
Tehát az első beszédében azt mondta, hogy az állam nem alkalmas problémáink megoldására, inkább az állam maga a problémánk. És ebben együtt járt a pénzügyi szektor deregulációjának a megkezdése, minimálbér csökkenése, és támogatta az egyéni individualizmust, ami az erősöknek kedvezett. Tehát összegezve, 1981 egy vízválasztó a trumpizmus felé vezető úton, lásd a sok inflexiós pontokat. Reaganomics nem a trumpizmus okozója, de erős útfüggő folyamatot indított meg. A felső 1% váratlan nyeredékét a dereguláció népszerűsítésére és a konzervatív agytrösztök támogatására is fordította. Tehát így lett az ideológia igazán népszerű. Aztán a konzervatív agytrösztök segítettek ahhoz, hogy a neoliberalizmus domináns ideológiává váljon. Öröksége az egyenlőtlenség, a piac szabályozásának csökkentése, a szakszervezetek megsemmisítése, a államháztartási deficit állandósítása, az alacsony adók, az erős individualizmus domináns ideológiája. Egy új korszak jön létre, vége a Roosevelti New Deal-nak, és felváltja a Milton Friedman-i ideológia. Harmadik rész. A hiperglobalizáció kegyetlenül elpusztította Amerika iparát. Németek nem tudták, a japánok nem tudták, az oroszok nem tudták, a kínaiak tudták. Életre hozták a rozsda szövezetet, ezt nem kell különösebben mondani, ezt lehet látni a képeken is. Az a tény, hogy a közgazdászok az Észak-Amerikai Szabadkereskedelmi Egyezményt és a Kínával folytatott kereskedelem valóságos támogatói voltak. Ma az ipari munkaerő csupán 8,5%-át teszik ki a teljes munkaerő állománynak. A hiperglobalizáció leértékelte a kevésbé képzett munkások szaktudását. Kereskedelem és a munkanélküliség. A komparatív előnyök elmélete azt feltételezi, hogy nincs munkanélküliség. Ez egy döntő feltételezés, amelyet általában csak halkan suttognak. Körülbelül ezen az ábrán látják, akik ezt az ábrát ismerik, hogy egy vámemelés egy úgynevezett holteherveszteséghez vezet, ami ezek a háromszögek, BND háromszögek, ezeken a példán $100 van szó. Tehát a vám a rosszabbítja a társadalmi helyzetet. De ez arra van alapítva, hogy munkanélküliséget nem okoz ez a vámcsökkentés. Ha munkanélküliséget okoz, akkor a modell nem úgy működik, ahogy ezen a diagramon látszik, és kétségbeeséshez is vezethet, öngyilkosságos is vezethet. Ha a munkanélküliség, ha a külkereskedelem munkanélküliséget okoz, akkor ebből eredő veszteségek nagyobbak is lehetnek, mint a kereskedelem előnyei. Munkanélküliség manapság, már mondtam, 8,3%. Ha az import nagyobb, mint az export, akkor a munkanélküliség nő.
Ezen a diagramon ezt úgy mutatnám, hogy ha azok az emberek, hogyha a vám csökken, azok az emberek, akik ebből a szektorból ki vannak zárva, mivel kevesebbet produkálunk, 150 helyett 100-at, azok az emberek nem találnak megfelelő állást, akkor az egy negatívum. Vagyis, hogyha a vámot emeljük, akkor azt egy nyereségnek kell számítani, és ez a térnek a nagysága 250. Tehát 250-ből levonva 100-at a nyerese, a vám 150 nyereséget okoz. És a kereskedelmi mérlege, igaz, ezt már mutattam, állandóan negatívumban van. Az összes deficit az elmúlt 30 évben van 15 billió dollár, ami persze hiányzik a hazai piacon. Tehát egy 500 milliárdos kereskedelmi deficit évente 2,5 millió munkahelyet semmisít meg. A hiperglobalizáció nem Pareto optimális. Nyertesek is vannak, és vesztesek is vannak. A szabad kereskedelemre vonatkozó év gyakran az, hogy a nyertesek többet nyernek, mint a vesztesek vesztenek. És az utóbbiakat kompenzálni lehetne. De ez keserű vígaz a vesztesek számára, mivel de facto nem voltak kompenzálva. Tehát az újraelosztás etikai kérdéseit azonban figyelmen kívül hagyták. A veszteseket teljes mértékben kompenzálni kellett volna, ha alacsonyabb munkabért tudnak csak elérni, vagy munkanélküliek lesznek. A lényeg az, hogy a gazdaságpolitika tényleg és nem csak elvben Pareto optimális legyen. Danny Roderick írt egy érdekes cikket Trump választása után, ami úgy hangzik, hogy felelősek-e a közgazdászok Donald Trump megdöbbentő győzelméért az amerikai elnök választáson. Már régóta kimondatlan szabály, írja Roderick, hogy a nyilvánosság előtt dicsérniük kell a szabad kereskedelmet. Tehát nincs szólásszabadság. És ne legyen, ne nagyon emlegessék a részlet kérdéseket. Hát folytathatom, de látom, hogy nincs olyan sok időm rá. Sajnálatos módon rajongásuk a szabad kereskedelem védelmében, mint egy bumeráng csapott vissza. Mások is írtak ilyesfajta cikkeket a kínai kereskedelmi deficitről. Hogyha a kínai behozatal növekedése csak 50%-kal alacsonyabb lett volna, mint a tényleges növekedés, akkor Hillary Clinton nyert volna, írják ezek a közgazdászok. Vannak még a kereskedelmi liberalizáció és a halálozási ráta az USA megyékből származó bizonyíték. Tehát azok a megyékben nőtt a halálozási ráta, ahol a kereskedelmi behatolás erős volt. Negyedik rész. 2005-800-as válságot elpazarolták. Obama mindent sokat ígért, de igazándiból a világ történetében a legnagyobb dollár transfer volt alulról felfelé.
Franklin Roosevelt 33-ban még úgy kezdte az elnökségét, hogy azt mondta, hogy a tőzsde uralkodói kudarcot vallottak. A saját makacsságuk és a saját inkompetenciájuk miatt. És ezennel elismerték kudarcaikat, és lemondták pozíciójukról. Ezek erős szavak voltak. Obama ilyen szavakat nem használt. Mindenkit hibáztatott. Mindnyájunk hibái. A komlósé is. Ezen kívül a régi gárdát nevezte ki tanácsadóinak. Larry Summers egy Clinton ember volt, Timothy Geithner meg Clinton pénzügyminiszterének, Robert Rubinnak volt a lakája. 2010-ben meg újra Ben Bernanke-t egy republikánus nevezett ki a központi bank elnökévé. Ez nem igazán egy változás a politikában. A hármas fogatot nem érdekelte a tömegember egyáltalán, csak a pénzpiacra koncentrálták erőiket. Tehát Obama ugyanazokat bízta meg, akik felelősek voltak a gazdaság tönkremenéséért, beleértve a banális bürokratát, Timothy Geithnert. Ez azt jelentette, hogy a választási ígéretekből nem lett semmi. Ezek körmeszakadtáig harcoltak a tőzsde uralkodóiért. A Wall Street helyre is állt, azonban az átlagembert teljesen elhanyagolták. Nem érdekelte őket. Geithner azt állította, hogy feltétlen szükséges volt a dollárbilliók átutalása a bankároknak, hogy elkerüljük a szakadékba zuhanást. De hát persze nem ez volt az egyetlen út. Azt már elfelejtette. Az egyenlőtlenség nőtt, az igazságtalanság nőtt, és a visszahatás a nyomorultak lázadása volt. Voltak olyan szakemberek, akik azt remélték, hogy valahogyan az átlagemberhez is juttatnak valamit. Ez egy érdekes tanulmány, majd esetleg később lehet róla szó. Összefoglalom, mert azt hiszem, hogy kifutottam az időből. Azt hiszem, tudják, hogy miről van szó, de azt még megemlíteném, hogy ahogy mostan is 21 strukturális problémája van az USA-nak. Egyik sem megoldható. Állami költségvetés deficitje, erről már beszéltünk, 22 billió manapság, 105% a GNP-nek, ebben az évben 1,2 billió dollár lesz. Felhalmozott adósságok, az egyetemisták, a hitelkártyák, az autók miatt, 4200%-kal növekednek évente. Külkereskedelmi deficit nyomasztóan hat a munkaerőpiacra. Globális katonai lekötelezettségeik nehezzé teszik a katonai kiadások csökkenését. Akkor is, ha az eladósodás emiatt veszélyesen növekszik. Sokan hivatalosan nem számítanak munkanélkülieknek. Szakszerűtlen egészségügyi rendszer van. Oktatási rendszer is hiányos. Hihetetlen mértékű pazarlás jelent az emberi erőforrásokban. 2,3 millió ember van a börtönben. Tehát a gazdaság nincs egyensúlyban. A pénzügyi szektor olyan, mint egy gubó, független a reálgazdaságtól.
A profitok 28%-a a finanszektorból származik. Technológiai munkanélküliség is fenyeget. Infrastruktúra karbantartására pénz nincs. Globális felmelegedés. 13. pont. A kínai kommunista párt központi bizottságától függ az USA állampapírok jó részének a felvásárlása. Egy ellenféltől függeni nem kis rizikóval jár. Emberek nem spórolnak, ami veszélyes lehet egy válságban. Az egyenlőtlenség obszén szintje azt jelenti, hogy a társadalmi hatalom mérlege a szupergazdagok előnyeit fogja továbbra is kedvezni. Egy kettős gazdaság jött létre, a stagnáló médián jövedelmek azt jelentik, hogy az elégedetlenség továbbra is fennáll. A piacgazdaság domináns ideológiája túlságosan elterjedt és megrögzült, és megakadályozza az intézmények megújítását. A produktivitás növekedésének lelassulása azt jelenti, hogy az innováció kifulladt. Hiába várjuk, hogy a gazdasági fejlődés felgyorsul. 19. A generáció közötti méltányosság hiányzik. Az életszínvonalunk a jövő nemzedéknek a kárára van fenntartva. Egy új történelmi korszakban élünk, és ezt nehéz felismerni, és megérteni a fordulópont jelentőségét. A ma problémáit lehetetlen a múlt század elméleteivel megoldani. 21. és utolsónak ez azt is jelenti, hogy a gazdasági elméletek nem elegendőek ahhoz, hogy ezen strukturális problémákat megoldják. Tehát ezek felelősek. Ne hibáztassuk a modern proletárokat, akiket Hillary egy csokor nyomorultaknak nevezett. Nem az ő hibái vezettek a trumpizmushoz. Ők nem akartak kizárva lenni a jólétből. Nem ők alkották azt a rendszert, amely kizárta őket. Ők nem is értik meg a rendszert. Ők manipulálva vannak. Tehát a gazdaságpolitika vezetett a nyomorultak fellázadásához. A politikai elit és a neoliberális ideológiának a megbukásához vezetett. A vudu gazdaságtan kezdte építeni az utat, ami a trumpizmushoz vezetett. Köszönöm figyelmüket. Nagyon érdekes és nagyon gazdag, adatgazdag és ötletgazdag előadás után némileg más irányt szeretnék szabni a beszélgetésnek, amikor elsősorban arra a kérdésre keresem a választ, hogy mi a lehetősége a nagy, itt utolsó pontokban fölvázolt tömegnek arra, hogy megfelelő vezetőt találjon, és miért találja meg ezt a vezetőt egy Donald Trump személyében. Tehát mi a kapcsolat, vagy a kapcsolatnak milyen hiánya van a nagy tömegek, az őt megválasztó nagy tömegek és az ő személyisége között. Ez egy szerintem rendkívül érdekes kérdés. Elsősorban az, hogy ugye a választói tömeg az több mint 60 millió emberre tehető, ez egy nagyon
hatalmas európai országnak felel meg, nagyobb, mint Lengyelország, nagyobb, mint Franciaország. Tehát ez egy óriási tömeg. Miért választja ez a tömeg, vagy legalábbis döntően ez a tömeg ezt az embert, akire a következő jellemző vonásokat lehet elmondani? Az ő egész habitusa az jól kifejezhető egy volt inasának egy interjúja szerint, aki a New York Times-nak 2 évvel ezelőtt nyilatkozott arról, hogy milyen a Trump hát inasának lenni, és ő már akkor nyugdíjba vonult, mert idős volt, de Trump megtartotta, és persze ezért hálát is mutatott Trump iránt, úgyhogy a házban maradt, és a ház körül szolgálatokat tett Trumpnak. Ez a ház, ez Mar-a-Lago néven ismert. Mar-a-Lago az Floridában van, és jelenlegi állapotában 118 szobás kastély, eredetileg 126 szobája volt. Mar-a-Lagót Marjorie Meriwether Post asszony építette magának az 1920-as években. Post asszony volt az amerikai cereal biznisznek a legnagyobb örököse, és vélhetően a 20-as években Amerika leggazdagabb asszonya. Később, már a 30-as évek elején hozzáment Joseph Davis egykori amerikai nagykövethez, aki Moszkvában képviselte a Roosevelt adminisztrációt 1936-tól 38-ig, és aki azzal tette magát ismerté, hogy az első sorokban ült a nagy kirakat perek idején, és nem jött rá arra, hogy itt mi folyik, miközben az egyes elítélteket, vagy majdani elítélteket személyesen is jól ismerte. Az övék lett ez a kastély, és 20 évig éltek itt együtt, és egy némi átmenettel, amire most nem érdemes belemenni, a 80-as évek közepén Donald Trump vette meg a kastélyt, és a mai napig is ő él ott, főképp nyaranként, de ezt egyszer mint a nyári fehérháznak is szokták titulálni. Ott fogadta például a kínai államfőt, és más politikai funkciói is vannak ennek az épületnek. Ez a inas azt mondta, és visszatérek az inas, ami felejthetetlen számomra, hogy ha hazajött a Trump, vagy elutazott a Trump, akkor azt úgy jelezték egymásnak ezek a különböző házi alkalmazottak, hogy a király megjött, a király elutazott. Na most ezt nem csak viccből és egyszer mondták, hanem ez volt és van a neve odahaza Trumpnak, aki egyébként mind Mar-a-Lagót, mind pedig a New York-i Fifth Avenue-ban fölépített Trump tornyot, illetve annak az általa lakott 3 emeletét úgy rendezte be, mint egy 14. Lajos kori francia királyi lakosztályt. Ezt én nagyon jellemzőnek tartom, mert ő benne él, tehát nem csak az inas gondolja ezt, hanem ő maga is a berendezés tanúságtétele szerint azt gondolja, hogy ő egy király, mégpedig ő egy francia király, ő a nagy francia királyok egyike. Ez nem az én olvasásom, vagy olvasatom, ez egy szomorú tény, hogy ez az ember, ez valóban egy milliómosnak volt a fia, és ha igaz ez a verzió, akkor ezt a milliómost nem csak 1 millió dollár értékben hasznosította, mint ahogy ő állította, hanem nagyon komoly vagyont kapott tőle, hogy megindíthassa a saját üzletét. És így a kisgyermek Trump már beleszületett ebbe a vagyonos állapotba, és így nem maga építette föl a tényleges Trump birodalmat, hanem ez szüleitől örökölte. Ez annál is inkább fontos, mert hiszen a Trump birodalom az a mai napig egy vita tárgya, hiszen nem tudjuk pontosan, hogy mekkora, nem tudjuk pontosan, hogy milyen pénzügyi háttere van, és nem lehet egészen világosan tudni ezt egész addig, ameddig az adópapírjait be nem szolgáltatja, vagy ki nem szolgáltatja
a közélemény számára elérhető módon. Ez nem történt meg máig sem, és a jelek szerint nem nagyon hajlandó arra, hogy ezeket a papírokat bemutassa. A legutóbbi időben a Deutsche Bank volt az, amelyik egyedül ebből valamennyit nyilvánosságra hozott, mert a Deutsche Bank adott neki hitelt különböző amerikai építkezéseihez, és nem csak Amerikáról van szó, mert azt talán valamennyien tudják, hogy ez a Trump torony, ez egy meglehetősen elterjedt építkezési forma most már, Latin-Amerikától Ázsián keresztül mindenfelé vannak ilyen tornyok. Ezek luxus hotelek, amelyekben luxus kínálatot élveznek a látogatók, és egy ilyennek a terve az többek között, amelyik az orosz kapcsolattal foglalkozó Müller jelentést és más hivatalos vizsgálatokat is foglalkoztat, nevezetesen az, hogy Trump tervezte már Putyin időszakában, de még a saját megválasztása előtt egy ilyen Trump torony megépítését a moszkvai Vöröstérnek a közvetlen szomszédságában. Ez, mint éppen most hozzák nyilvánosságra, általában már megbeszélés tárgyát képezte Trump fia és a lánya között, legalábbis ők erről már sokat tudtak, úgyhogy legalább 10 ilyen megbeszélésről tudunk, ami, tehát még egyszer mondom, Trump elnöki választása előtt már zajlott és foglalkoztatta a gazdasági és a politikai életet. Ez a háttér, ez világosan jelzi, hogy Trump milyen környezetből és milyen ideológiával lépett be a politikai életbe, amelynek nem volt részese egészen a 2016-ig, amikor elnökké választották. Nagyon érdekesnek tartom, és ez az én fő kérdésem, hogy miért választ több mint 60 millió ember, zömmel nem jól iskolázott ember, zömmel nem magasan kvalifikált ember, zömmel problematikus háttérben élő ember egy ilyen gazdag, vagy legalábbis önmagát nagyon gazdagnak bemutató milliómost, vagy talán milliárdost a jelképévé, és az elnök személyét miért benne látja meg. Ez egy számomra nagyon érdekes kérdés, hogy a szegény emberek, mondjuk így összefoglalóan, Komlós professzor részleteket mondott el sok számmal, hogy ezek milyen értelemben szegények, és milyen értelemben kiszolgáltatottak. Ezek az emberek miért gondolják azt, hogy egy Trump fogja őket kivezetni a gazdasági és társadalmi válságból, amiben már az elmúlt évtizedekben belekerültek. Én szeretném egy személyes élményemet is elmondani, mert ez talán nem mindenkinek jutott osztályrészül. Én elég hosszan éltem Santa Barbarában, az kaliforniai egyetemen tanítottam, és a kaliforniai Santa Barbara az egyik a leglátványosabb, legszebb üdülő, és nem csak üdülő helyeknek Amerikában, aminek van egy különlegesen szép, kifejezetten a nagyon gazdagoknak föntartott része, közvetlenül a tengerparton. Ezt én láttam közvetlen közelről is, és az a benyomásom alakult már akkor. Ez az 1980-as évek legvégén, 90-es évek első felében volt, én több éven át jártam oda tanítani, és az volt az érzésem, hogy itt valami tényleg megbillent a gazdagság javára, tehát az egykori Amerika, amelyet a demokrata érzületű bevándorlók olyan lelkesen emlegettek még a 60-as években is, még a Kennedy gyilkosság után is, ez átadja lassacskán a helyét egy egészen más gazdasági közegnek, és itt valóban milliómosok, 20 milliárdosok veszik át a vezető szerepet. Ez az egy ilyen hely van természetesen
Amerikában, a Kalifornia az különösen érintve volt ettől a fajta fejlődéstől, és azt gondoltam, hogy ez világosan mutatta azt az irányt, amelyben az ország elindult, és az ország gazdasága elindult. Annál is inkább, mert lehetett látni a különbséget már akkor a gazdagok és a szegények világa között, lehetett látni, hogy hogyan élnek mondjuk a benzinkútkezelők, vagy a titkárnők, vagy a különböző mondjuk a nemzeti parkok gondozói, és így tovább, és így tovább, azokhoz képest, akik ott nagy vagyonokat halmoztak föl. Trump karrierje egy gazdasági karrier volt, és maradt is az én megítélésem szerint akkor is, amikor elnökké választották, tehát itt egy gazdasági szereplőről van szó, aki a saját vagyonát építi mai napig is, részben saját elképzelései, részben a fiai és a lánya jóvoltából. Tehát itt egy olyan gazdasági építkezés folyik, amelyik a politikát arra használja föl, hogy a saját vagyonát növelje és a befolyását érvényesítse. Én azt gondolom, hogy van egy erős gazdasági törekvés minden mögött, amit politikaként ad el, vagy ad elő, és ilyen értelemben az egész tevékenységét, mint egy gazdasági tevékenységet és saját vállalati tevékenységet kell elsősorban látnunk és értékelnünk, és kevésbé tisztán politikainak. Ez akkor is igaz, hogyha Kínáról van szó, vagy a mexikói határól van szó, vagy az Európai Unióhoz való viszonyról, vagy az autógyártásról, vagy bármelyik más kifejezetten gazdaságinak látszó, vagy annak beállított tevékenységről. A gazdaság tehát egy meglehetősen öncélú gazdaság. Én ezt nagyon szeretném hangsúlyozni, mert különben nem nagyon lehet megérteni egy csomó olyan lépését, amelyik látszólag a nemzetközi politikával foglalkozik, a valóságban azonban saját birodalom, saját birodalmának az építését szorgalmazza. Mire való akkor mindaz, amit ő még emellett mozgásba hoz? Ilyennek tartom például ezt az úgynevezett fake news vádaskodást, amelyikkel ő az ellenzéki lapoknak, illetőleg a különböző televíziós csatornáknak és más eszközöknek a működését illeti. Miért van szüksége arra, hogy olyan minősítést adjon a vele nem rokonszenvező vagy őt támadó fórumoknak, amelyek a közvélemény előtt lejáratják az ellenzéket? Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon lényeges kérdés, mert ő ezzel nagyon sűrűn él, ő nagyon igyekszik megszabadulni a saját ellenzékétől, és ennek példájául említem csak meg, hogy minden ellene forduló embernek, figurának ad egy gúnynevet, és azt a gúnynevet hozzáragasztja, egy ragasztvány nevet a legtöbb embernek, akivel kapcsolatban van, és ezt az embert akkor ezen a néven hirdeti. Tehát a Crooked Hillary mondjuk az egy közismerté vált ilyen, ez a Crooked Hillary. És majdnem mindenki kap egy ilyen nevet tőle. Tehát tulajdonképpen egy becsmérlés folyik az ellenzéknek és a vele szemben álló erőknek a becsmérlése. Ez az egész fake news, ez egy komoly probléma lett Amerikában, nem ő találta ki. Valóban van egy csomó olyan hír csatorna, amelyik hamis híreket közöl, nem csak Amerikában, azt kell mondanom, hogy világszerte. Ebből üzlet lett, ebből nagy üzlet lett, hiszen bármelyik hírt el lehet könyveltetni úgy, mint amelyik hamis hír, és ebből bizonyos gazdasági haszonra is szert lehet tenni. Én azt gondolom, hogy számára is a fake newsozás az egy gazdasági hasznot hoz, és általában is a médiához való viszonya az egy gazdasági eredménnyel kecsegtető viszony.
A kampány a 2020-as elnökválasztáson megkezdődött. Mint bizonyára valamennyien tudják, eddig a demokrata oldalon 24-en jelentkeztek be a kampányban való részvételre, amelyik természetesen egy nagyon veszélyes szám, hiszen ha 24 van, akkor egy sincs. Nem várható, hogy egy megfelelő személyiség kiemelkedik, még a leginkább Joe Biden emelkedett ki a maga 76 évével, ez nem az a életkor, amikor egy ilyen megterhelő funkciót, akárcsak a kampány funkcióját el tudja valaki jól látni, és aztán még 4 évig, vagy esetleg még 8 évig vezetni is a világ egyik legnagyobb országát. Tehát én úgy látom, hogy ezzel ugyanez vonatkozik mutatis a Sanders szenátorra is. A fiatalok között több ígéretes név is van, de ezek még nincsenek fölépítve, nincsenek megcsinálva, és az idő lassan már Trumpnak dolgozik, akinek a népszerűsége a saját körében töretlen. Azt lehet mondani, hogy nem csökkent lényegesen itt-ott, de nem lényegesen a népszerűségi indexe. Nagyon várhatónak tartom azt, hogy a következő elnökválasztási kampány neki hoz sikert, és az ő elnöki választásával fog véget érni. Ezt természetesen én nem tudhatom, és nem gondolom, hogy ezt meg lehet ma még, vagy ma már jósolni, de kétségtelen tény, hogy erősebb egyszemélyi vezetője van a republikánusoknak, mint amit ez a 24 demokrata nyújt a másik oldalon. A kampány azokon a pontokon fog eldőlni, aminek kifejezetten gazdasági vonatkozásai vannak. Elsősorban a Kínához való viszonyon, a Kína óriási mértékben vásárolt az amerikai állampapírokból. Azt lehet mondani, hogy Kína nagyon sok és nagyon jól átgondolt befolyási formával rendelkezik az amerikai gazdaság, és így a politika életébe is. Azt lehet mondani, hogy a mexikói fal terve félig meddig a megvalósulás küszöbén átlépett, és Mexikó bizonyos értelemben egy jelképe a Trump gazdaság kampány menedzsmentjének, hiszen hogyha megfigyeljük, akkor minden olyan pont, ami őt komolyan foglalkoztatja, vagy aminél ő sikere törekszik, az a kampány ígéretekhez megy vissza, amelyeket 2016-ban tett. Tehát ő neki, akinek nagyon sok rossz tulajdonsága van, de van egy kiemelkedően jó tulajdonsága, és ez az, hogy az ígéreteit megtartja, vagy legalábbis megpróbálja megtartani. És ilyen kiemelkedő ígéret a mexikói fal, aminek nem nagyon sok értelme van, és rendkívül sokba kerül. Több ilyen ígéret is természetesen van. Azt lehet mondani, hogy ezek mentén megy előre az új kampány is, tehát az új kampány a régi ígéretek mentén araszol előre, és nagy valószínűséggel ezek mentén lesz sikere is. Az emberek imádják, azok az emberek, akik megválasztották, azok imádják, hogyha az ember megfigyeli azokat a képeket, vagy filmeket, vagy filmhíradó részleteket, amelyek megmutatják egy-egy szereplését olyan államokban, ahol őt megválasztották, főképp olyan államokban, akkor azt látjuk, hogy ott egy valóságos imádat veszi körül, az emberek csápolnak és örjöngenek, és úgy látják, hogy ez az ő emberük. Befejezésül azt szeretném elmondani, hogy miért az ő emberük. Elsősorban azért, mert lassan, világosan, minden szót megnyomva, tisztán és érthetően beszél. Ez nagyon sok embert megnyer neki azok közül, akik maguk is lassan, tisztán, világosan, érthetően szeretnek beszélni, mert nem nagyon tudnak máshogy. Ez egy nagyon lényeges kapcsolat én szerintem. Tehát itt van az a bizonyos alul
egyetemről jövő támogatás a nem egyetemet végzettek, vagy az egyetemet diploma nélkül elvégzettek, vagy a bizonyos jövedelmi kategória alatt élők, vagy a nagyon rossz körülmények között megházasodott és rossz családi életet élők, stb. Emberek között kialakult. Én azt gondolom, hogy ez a támogatás, ez csak erősödni fog az új kampány során, amely, mint említettem, már megindult, és amelyben a kulcs szerepe lenne, vagy lehetett volna a Müller jelentésnek, amelyet azonban nem hozott akkora áttörő sikert, mint azt a demokraták remélték volna, és azt gondolom, hogy ez most már nem is nagyon fog megváltozni. Minimális esélye van annak, hogy a Trump fia, aki most éppen a képviselőház előtt megjelenik, bizonyos vallomásokkal esetleg terhelő üzeneteket közvetít az apjára nézve, de ennek a valószínűsége nagyon kicsi, hiszen az apjából él. Ugyanez vonatkozik a többi Trump leszármazottra is, így többek között a vejére is, Jared Kushnerre is, aki egész elképesztő módon barátkozik például a szaudarábiai rezsimmel, amelyik hát minősíthetetlen gyilkos merényleteket hajtott végre. Én azt gondolom, hogy mindent összevéve a Trump rezsim egy nem csak az ő következő kampányát készíti elő, hanem feltehetően új irányba tereli az Egyesült Államok jövőjét is. Teljesen megváltoztatja, és hogyha még 4 évig marad, akkor alapvetően meg fogja változtatni az amerikai társadalom szerkezetét, meg fogja változtatni az amerikai gazdaságot és a külfölddel való kapcsolatot, nem csak Kínával, Mexikóval, az Európai Unióval, Észak-Koreával és mindazokkal az országokkal, amelyekkel eddig kapcsolatba lépett, hanem egy olyan új Amerikát hoz létre, amelyik teljesen eltérő lesz mindattól, amit eddig megismertünk. Még a republikánus amerikáktól is eltérő lesz, mert ennek tulajdonképpen már nem sok köze van a republikanizmus megismert formáihoz. Ez egy új oligarchikus berendezkedés, egy új, majdnem azt kell mondanom, hogy egy vallásra épülő rendszer, amelyik ennek az embernek a híveiből rekrutálja az új Amerikának a társadalmi bázisát. Köszönöm szépen! Talán nem veszik szerénytelenségnek, hogy a hozzászólásomat egy személyes történettel kezdem. Az ötletet, megmondom őszintén, professzor adta azzal a tézisével, itt idézem, hogy Donald Trump megválasztása egy 36 éven át tartó kétségbeesés és felhalmozás eredménye. Idézet vége. 1983-ban, tehát pontosan 36 évvel ezelőtt abban az akkor tényleg különleges szerencsében volt részem, hogy IREX ösztöndíjasként a Harvard Egyetemen tanulhattam és kutathattam Bostonba. Régen elnök ugye éppen az újraválasztására készült, és a kampánya, ahogy szokták mondani, dübörgött. Csak megjegyzem, hogy a demokraták már akkor is ugyanazt az ostobaságot követték el, amire ugye professzor úr is utalt. Akkor azért nem 20 fölött, hanem csak olyan 7-8-an voltak a demokrata jelöltek, de ahhoz elég volt, hogy az előválasztás során sorra bebizonyítsák egymásról, hogy teljesen alkalmatlanok az elnöki tisztségre, és hát így zeneszóval tudjuk, hogy régent újra választották. Érdekesség talán, hogy 83-ban Robert Reich, aki később Clintonnak volt a munkaügyi minisztere, ő is dolgozott a Harvardon, és emlékeim szerint nagyon sokat beszélt arról,
hogy az államtalanítás és a dereguláció milyen súlyos pusztításokat fog okozni az amerikai gazdaságba, és ő ajánlotta annak idején, hogy figyeljük az ekkor még alig ismert fogalom, az ipartalanítás fogalmát, ez ugye egy teljesen új dolognak számított még a keleti parton is. Megjegyzem, hogy az ipar mindenfajta átgondolás nélküli spontán leépítése, illetőleg a kitelepítés a költséghatékonyság jegyében, ugye ez ekkor vált univerzális, hiszen a Thatcheri gazdaságpolitikának is egy fontos építőköve volt. Hát ugye ennek az eredményeit láthatjuk a Brexit tragikomikus történetében. Komlós professzor tanulmánya bemutatja a trickle-down, vagyis ugye a lecsorgó közgazdaságtannal kapcsolatos illúziókat, és emlékeztet arra is, hogy Bill Clinton is folytatta a Reagan által elindított deregulációs programot. Ugye ennek megnyilvánulása volt például az, hogy törvénnyel tiltották meg a derivatíva szabályozási tevékenységet, ami ugye hát egy döntő lépés volt a későbbiek szempontjából. Professzor úr az előadásában külön fejezetet szánt a 2008-as pénzügyi válságnak, és én a hozzászólásomban ehhez szeretnék néhány kiegészítést tenni. Ugye tudjuk, hogy a pénzügyi válság az tulajdonképpen úgy indult, hogy ezt megelőzően az amerikai gazdaság viszonylag dinamikusan növekedett, és a bankoknak akkor tehát egyre nagyobb hiteligényt kellett kielégíteniük. Egy nagyon érdekes teória, amit Harry Dent, amerikai közgazdász szociológus vázolt fel, hogy gondoljuk végig, hogy a baby boom generáció ekkor ért el a fogyasztási csúcsaira ezekben az években, és tulajdonképpen ők voltak, tehát a költekezési csúcsok miatt hajtották egyre feljebb nem csak az ingatlan árakat, hanem a tőzsdei árfolyamokat is. Azt pedig ugye tudjuk, hogy a neoliberális kurzus 36 éve alatt a bérből, fizetésből élők részesedése folyamatosan csökkent a nemzeti jövedelemből. Tehát szociológiailag is megvolt az a háttér, hogy a növekvő fogyasztási igényeket egyre inkább hitelből lehetett és kellett finanszírozni. Na, ez a nagyobb hiteligény találkozott össze látszólag szerencsésen a bankok új pénzteremtő találmányával, ugye professzor úr is utalt az értékpapírosításra. Ugye Reagannel és Thatcherrel induló deregulációs kampányok ugyanis többek között azzal jártak, hogy a bankfelügyeletek ellenőrzési jogosítványait gyakorlatilag felszámolták. Ugye kicsit eufémisztikusan ezt a tranzakciós szabadságnak nevezték el. A pénzintézetek ugye bármilyen innovatív pénzügyi terméket előállíthattak, ezek a kreatív értékpapírok soha nem látott tömegben árasztották el a piacokat. Az ingatlan biznisz szárnyalt, és ugye a nagy pénzintézetek fölvásárolták ugyancsak nagy tömegben a kisebb vidéki bankoktól a helyi jelzálog kölcsönöket is, és a jelzálog követeléseket tovább értékesítették. Nagyon fontos elem volt a későbbiek szempontjából az, hogy a felvásárolt követeléseket egyéb értékpapírokkal együtt újra csomagolták, és ugye ezeket már származékos termékként, mint biztos befektetést ajánlották az ügyfeleknek. A nagy hitelminősítők ugye nemhogy figyelmeztettek volna az ennek kockázatai és az ebben rejlő veszélyekre, hanem tömegesen megadták a 3A minősítést, ugye a legmagasabb megbízhatósági fokozatot. Csak zárójelben jegyzem meg, hogy azt a szabályt is sikerült deregulálni, hogy az értékpapír kibocsátója a saját papír minősítéséért nem fizethet a hitelminősítőnek. Ugye érthető, hogy ennek miért volt értelme, ez is megszűnt. A későbbi óriási veszteségek oka elsősorban az volt, hogy a bankok is bíztak a 3A-ban, és az újra csomagolt innovatív értékpapírokat tömegesen fogadták el valamennyi vagy bármilyen hitelügylet fedezeteként. Na most ez azért volt döntő pillanat, mert a válságot megelőző, mondjuk úgy időszakban, talán ez volt egy-két év is, a sok százmilliárd dolláros nagyságrendbe ezen a csatornán keresztül áramlott ki a pénz a bankrendszerből. Szinte hihetetlen, de maguk a bankvezetők sem tudták, hogy a hiteleik fedezeteként milyen kockázatos pénzügyi termékeket őriznek a trezoriaikban. Hadd mondjam el itt sztoriként, hogy 2009-ben például a
Magyar Bankszövetség akkori elnökétől megkérdezték, hogy mindez hogyan történhetett, és hát a kiváló bankszakember egy kicsit megdöbbentette a jogászokat, amikor azt mondta, hogy kérem, a kockázat elemzést matematikai modellekre épülő számítógépes programok végzik, és ezek a programok olyan bonyolultak, hogy ezt egy átlagos bankvezető nem is érti. Mi van? Ugye hát többen megdöbbentek, hogy akkor a rendszergazdák vagy a programírók azok, akik jogilag felelősek a történtekért? Hát persze a korabeli amerikai sajtó ezt nem így látta, ugye penetráns támadások indultak a bankszféra és a bankvezetők ellen, még a mérsékelt tekintélyes orgánumok is olyan címeket harsogtak, hogy the greed is not enough, ugye a mohóság nem elég, pedig hát ugye ha belegondolunk, a mohóság vélhetően minden tőkéspiacgazdaság természetes hajtóereje, az viszont nem csökkenti a deregulátorok felelősségét, akik azt mondták, hogy az állam ne avatkozzon be a banki döntésekbe. Egyáltalán, hogy hát ezt ismerjük ezt a szöveget, vonuljanak ki ebből a szférából. Tehát nem mondják meg, hogy a kockázat elemzéskor milyen sztenderdeket kell követni. Nem mondják meg azt, hogy mennyi legyen a tőke áttétel maximális szintje, és számos olyan bankszakmai ügybe ne szóljon bele, mert az a banki önszabályozás sokkal hatékonyabban fogja elintézni, és hát ugye az eredményt látjuk. Történetnek az ezt követő fejezetét már eléggé jól ismerjük, sokszor esett róla. A válság közvetlen kiváltó oka ugye az a subprime adósok tömeges fizetésképtelenné válása. Ahogy a hitelek tényleges fedezetét jelentő ingatlanokat elkezdték egyre nagyobb volumenbe értékesíteni, ugye először csak az ingatlan árak zuhanni kezdtek, majd az egész ingatlan piac összeomlott. Tehát az ingatlan alapú származékos értékpapírok értéktelen bóvlivá váltak, és ugye ez volt az a döntő pillanat, ami mindent összedöntött. Elsősorban azért, mert azok a bankok, amelyek elfogadták hitelfedezetként ezeket a mérgezett értékpapírokat, ugye kénytelenek voltak a követeléseiket veszteségként leírni. Ugye a Lehman Brothers történet ismert, és hát ezután bankcsődök, ami átterjedt a tőzsdékre, illetve a reálgazdaságra is. Talán merész állításnak tűnik, de én úgy gondolom, hogy a pénzügyi válság az a trumpizmus feltételeit már jóval Trump megjelenése előtt megteremtette. Ugye elsősorban azért, mert a nemzetközi bankrendszer maga is ekkor már teljesen komputerizált volt, így az anyabankok például a likviditási válság idején néhány óra alatt ki tudták vonni a tartalékaikat a leányaikból, az azonnali tőkekivonással pedig a pénzügyi rendszer szinte önmagát építette le rohamos gyorsasággal. Ugye ez volt a háttere, a válság földrajzilag is hamar globálissá vált, és hát ugye Európa egyike lett a nagy veszteseknek. Nem utolsó sorban azért, mert az ingatlan alapú származékos értékpapírokból az európai bankok is elég szépen bevásároltak. A professzor úr tanulmánya ugye elsősorban a trumpizmus amerikai előzményeit vizsgálja, de a pénzügyi válság az európai populisták számára is egy fontos tényező és fontos szerepet játszott. Ugye az Unióban tudjuk, hogy az első számú vesztesek azok az euróövezet déli tagjai, görögök, olaszok voltak, de azért ne feledkezzünk meg magunkról sem. Tehát ugye a 2004-ben csatlakozott kelet-európaiak is eléggé megszenvedték a válságot. 2009-ben például a bajnai kormány csak az IMF segítségével tudott talpon maradni, és hát a kormány szinte minden ülése azzal kezdődött, hogy a pénzügyminiszter jelentette, hogy az állampapírok CDS felára éppen hol tart, ugye hát ez annyira központi kérdés volt. Eközben persze a bajok idézőjel igazi okozója, hogy az Egyesült Államok esetében az államkötvények továbbra is nagyon kelendőek voltak a piacokon. Hát a számok azok ma is döbbenetesek és hihetetlenek. Az Európai Unió gazdag tagállamai 2009 és 2011 között mintegy 4500 milliárd eurót költöttek bankmentésre. Ez köztudottan az EU éves költségvetésének a jó 30-szorosa. Hát persze nem nagyon volt más választásuk, de hát az európai kormányoknak
ettől kezdve az államadósság és a költségvetési deficit Maastrichti normái, hát azok valahol az elérhetetlen magasságokba lebegtek. Mindez azt is érthetővé teszi, hogy az unió vezető szokatlanul éles hangon reagáltak a történtekre. Talán emlékeznek, hogy Barroso, akkori bizottsági elnök például egy 2009-es interjúban azt mondta, hogy a rendszerben valami nagyon nem működik, hogyha a pénzpiaci nyereségeknek mindig van gazdájuk, csak a veszteségeket kell állami pénzből, ugye, ést, ugye, költségvetési pénzekből finanszírozni. Hát az európai pénzügyi dráma jó évtizede zajlik, az euróval összefüggő problémákat is csak ennek alapján érthetjük, de talán még meglepőbb a hasonlóság a professzor által leírt három rozsdaövezeti állam jobbratolódása és aközött, hogy hát a Brexit támogatói is elsősorban a kék gallérosok voltak. Ugye nekik az Angliában lepusztult rozsdaövezetekben kell a megélhetését küzdeniük, és jó esetben mondjuk így, hogy fehér furgonos emberként valahol a szolgáltató szektorba találnak maguknak munkát. Az iskolai végzettségük az nem elég ahhoz, hogy a piacképes ágazatok, tehát például IT ágazatokba el tudjanak helyezkedni. Nyilvánvaló, hogy ezért is hallgatták olyan lelkesen a brit kivételességről szóló szónoklatokat. Hát Nigel Farage vagy Boris Johnson retorikája és az America First, e között a hasonlóságot nem nehéz felismerni. Donald Trump sajnos valóban történelmet ír, nem csak a felelőtlen külpolitikai vagdalkozásai és a nevetséges twitterezési mániája miatt, hanem a tevékenységének van egy kevésbé látható dimenziója is, ami legalább ennyire általmas. Hát ugye itt már szó esett róla, hogy ugyanazokat a neoliberális üctanokat hirdeti a gazdaságban, amelyek végső soron a 2008-as válságot is előidézték. Az amerikai átlagszavazónak, mindjárt tegyük hozzá, természetesen már a 80-as években se volt fogalma egy elnök tényleges gazdasági teljesítményéről. Hát sokaknak nagyon tetszett, hogy régen az adócsökkentésekkel lám-lám véget vetett az állami pazarlásnak. Azt már kevesen tudták, hogy a költségvetési deficit jó ötszörösére nőtt a Carter időszakhoz képest, ugye ez volt a fő kampányígéret, a kiegyensúlyozott költségvetés. És akkor ne menjünk bele, hogy ez milyen keynesiánus ösztönző eszközt jelentett a gazdaság szempontjából akaratlanul is, de hát ugye ez a választott nem érdekli. És hát még kevésbé láthatóak a deregulációs kampánynak a későbbi súlyos következményei, ugye erre a professzor úr is utalt. De hadd mondjak még valamit a deregulációról, ez akár a szó szoros értelmében is ölhet, nem tudom, hogy gondoltak erre. 2019 márciusában például napokig vezető hír volt, hogy a Boeing két vadonatúj utasszállító gépének a katasztrófáját egy új robotpilóta okozta. Azt azonban csak a CNN és a hasonló fake news előállítók közölték, hogy Trump két elnöki rendelete is arról szólt, hogy az elnök utasította a szövetségi légügyi hatóságot, hogy rövidítsék le azt a vizsgálati időt, amelyek az új forgalomba állítandó gépeknek a vizsgálatára, tehát az új gépek forgalomba állításához szükséges, tehát hogy ezek engedélyt kapjanak a működésre. Hát a programban megszabott időkeret végére élve mi lehet végkövetkeztetés? Én azt hiszem, hogy a trumpizmus az veszélyt jelent a világra, és nem csak azért, mert egy elnöki tisztségre teljesen alkalmatlan, narcisztikus ember mindenki másnál híresebb akar lenni. Azt hiszem, ez egy elég fontos elem. A baj az, hogy az elnök a politikai és gazdasági álmok futásával alapjaiban veszélyezteti azt a világrendet, ami a II. Világháború után kialakult, és hát ezzel tulajdonképpen a viszonylagos béke is bármikor veszélybe kerülhet. Ahhoz azonban, hogy ezzel harcolni lehessen, és hát egyáltalán ezt a folyamatot, ami nyugodtan nevezhető egy drámai folyamatnak, valamilyen módon megállíthassák, ahhoz professzor úr tanulmányához hasonló elemzésekre, és hát persze a felelős politikusok összefogására lenne szükség. Köszönöm szépen!